én a közgyűlési vitában megemlítettem, hogy mi azért nem kis anyagi áldozattal megvásároltuk ezt az épületet, hogy megmentsük a pusztulástól. Megjavítottuk a tetőszerkezetet, a csapadékcsatornát, azért távolítottuk el az épületről a vakolatot, hogy a borzalmasan elvizesedett tufafalak szellőzhessenek és ne következzen be további áramromlás. Megterveztettük a felújítást, azonban olyan magasra sikerült tenni a hatóságoknak a lécet, ami alapján egy 1,2 millió forint per négyzetméteres kivitelezői ár alakult ki, amelyik őszintén szóval vállalhatatlan, ilyen, hogy mondjam, vélekedés még nem hallottam, hogy ezt támogatnák széles körben. A dolognak az a lényege, hogy azzal, hogy a Vármúzeum vagyonkezelésébe adjuk és telephelyévé válik, bízom abban, hogy belátható időn belül megoldást találunk az épület rekonstrukciójára és funkcióval való megtöltésére.